Üdvözöllek benneteket itt, Kevöri, és azt hittétek ugye, hogy elmarad majd a retro péntek, de nem marad el a retro péntek, többen kérdeztétek, hogy mi lesz, lesz-e, mafia lesz, igen lesz, mindig reményeim szerint péntekenként retro péntek lesz. Most egyelőre a mafia van, mert úgy más ötletem nem nagyon volt, úgyhogy remélem, hogy ezzel is meg lesztek elégedve. Mindenek előtt azt azért elmondanám, hogy most a Molotov Party nál vagyunk, ugye két hete nem, illetve múlt héten nem volt a JustGamers.hu indulása miatt, sajnos nem volt időm arra, hogy megtartsam a retro pénteket, pontosabban ugye a felvételt, meg egyéb technikai dolgok is voltak, mindegy, most hagyjuk, a lényeg az, hogy végre normális 16:9-es képarányba tudok rögzíteni, hála annak azoknak a technikai berendezéseknek, amiknek a tulajdonképpen... De nem is tudom, hogy mondjam, az elmúlt időszakban mennyi pénzt költöttem rá. Mindegy, a lényeg az, hogy most már mindent tudok venni, PC-t, Xbox-ot, PS-t, még korán sem érzem teljesnek a kis szerkesztőségemet, de azért most már lényegesen jobb, mint amiről álmodhattam volna. Na most az az igazság, hogy most voltam egy felvételen, amin is Sirius-szal GTA-ztunk, ezért kicsit most az van az ujjamban, holott tudom nagyon jól, hogy ez itt nem így működik. Tehát ugye ez nem egy GTA, és sajnos rossz irányba is megyek. Nem tudom, ezzel a kis konzervdobozzal. Ugye a Mafiánál nagyon sokan vagytok egyébként, akik nem játszottatok vele, ez engem nagyon meglepett. Még nem tudom miért lepett meg, amikor... most meg rossz irányba megyek, amikor ez nyilván ez egy nagyon-nagyon régi játék. De minden esetre azoknak, akik nem játszottak vele, azoknak elmondanám... elmegyek az alagúton inkább. Hogy ugye itt teljesen törekedtek arra, hogy egy retro feelinget, egy retro élményt nyújtsanak a játékosoknak. Ezért aztán az autók irányítása is teljesen szokatlan. És amiért például nem tudom mennyien ismertétek ugye a keresztapa játékot, a keresztapa első részével, amikor elkezdtem játszani, akkor pontosan az az érzésem volt, hogy egy mafia és egy GTA keverékét látom, ami tulajdonképpen akár még jó is lehetne. Igaz, mert miért ne lehetne jó, mert a mafia is, meg a GTA is egy jó játék. De valahogy az én számomra mégsem működött. Nem tudom, hogy miért. Valószínűleg azért, mert hogy a mafiának, amitől a mafia, az az igazán jó sztori és az igazán jó történeti szál. Ezzel viszont... És a hangulat. Mivel is lehet kiszállni, összem a jobb egérgombbal? Igen, nem, vagy de, nem tudom. Jó, megbüntetnek, oké. Okay. Hoppá. Nincs. Eldobatta velem a baseball ütőt? Ez érdekes. Tehát, hogy valószínűleg azért nem igazán jött át nekem az a keresztapa, pedig nagyon-nagyon vártam, olvastam sztorikat, jön, nem jön, az is egy tipikusan ugye egy olyan... Most mi van? Szálljunk be. Tehát az is egy tipikusan olyan projekt volt, amire az ember nagyon-nagyon várt, és nagyon-nagyon akarta... Na, indulj már be. Tehát nagyon-nagyon akarta, hogy jöjjön, de nem jött egy jó hosszú ideig. Kicsit olyan volt, mint a Stalker. Nehogy átmenjek, ne! Mindig elfelejtem. Ja, de ő nem megy át a piroson. Lerázzam. Megpróbálom lerázni. Most már úgy se álltok meg. Mondjuk ezzel a kis kocsival nem biztos, hogy lerázom. Kivéve, ha ő neki nem ment a falnak. Minden esetre a mafiában pont az a jó, hogy itt az autók irányítása olyan, mint amilyet elvárunk egy ekkoriban gyártott autótól. Hát most nézzétek, 23-24 mérföld per órával megyek, ami olyan, szerintem olyan, most nem tudom, olyan 35 km per óra lehet.
De hát mindegy, ebbe ez a szép. Olyan, mintha nem használna egyébként a dedikált videókártyámat. Valamiért ez... Hoppa, kicsúszunk. Valamiért ez a játék nagyon-nagyon nehézkesen indul el. Oké. És itt balra fordulok, balra, jobbra. Tehát kétszer balra, jobbra, jobbra. Kétszer balra, kétszer jobbra, oké. Nem is nagyon tudom, hogy most mit fogunk csinálni. Azt hiszem, hogy nem néztem meg a videót, az átvezető animációt elnyomtam. Talán föl kell gyújtanunk egy bárt. Valami ilyesmi lesz, igen. Ugye én ezt már párszor végigvittem ezt a játékot, de ez nem most volt. Tehát ezt már elmondtam nektek, hogy nagyon-nagyon fakók. Aha, tehát az autókat kell, amik itt parkolnak a Morello bár előtt. Tehát ezeket kell felgyújtanunk. És azt tudom, hogy... Ne, saját magamat! Áj, tudtam, és most ez Jó, reméltem, hogy itt nem azt fogja csinálni, amire vártam, hogy most az elejétől kell a kocsikázást végigtolni. Viszont ugye a poén az egészben az, hogy nem lesz nekem... Meg csak ott áll, ez érdekes. Szóval, hogy nem lesz nekem, menjetek már odébb. Baseball ütőm. Na jó, hát ezt megint kezdtetem újra. Ó, és mennyire szaggat, nem tudom, miért szaggat ennyire egyébként. Most nem tudom, hogyha letartóztattak egyébként, akkor most... most újra kezdhetem ezt is, igen. Jó, tehát ugye nincsen baseball ütőnk, ez azért vicces, mert így viszonylag nehezen fogom tudni ezt az embert innen eltávolítani az útból, ha csak nem így. És meg is halt. Ez tökéletes. A rendőr elment. Molotov koktél nálam. Aha. Hát ez igen. Egyetlen egy Molotov koktél van nálam. Ez valami hihetetlen jó. City. Oké. Itt vagyok a bárnál. Akkor ezt fogja valószínűleg újra tölteni. Oké. Jó, megint megpróbálom ezt az embert ilyen nagyon békés úton elrendezni. De nem sikerült. Nem tudom, hányszor kell egyébként végigmenni rajta. Hoppá, és kijöttek a bárból. Aha, tehát ez para. Jó, egyre többen vannak. És ugye nem egy golyóálló hammerbe van. Ó, ez bukó. Ez bukó, rendben, akkor ezt is újra töltjük. Egyébként ezt a game játék konfigurációt meg kéne néznem, hogy egészen pontosan hogyan tudom beállítani, mert valamiért szaggat. Bár az igazság, hogy a laptop elkezdte ki... Oké, nagyszerű. Elkezdte kiírogatni mostanában, hogy nézzem meg a Winchestert, meg a beállításaimat, mert hogy valami hardveres lemezes hiba van. Nem elég kár. What are you doing? Gonna blow up those cars or what? Na de most... Oké, na ez felrobbant. Ez elég kár, nem?
Vagy nem? Na most... Igazából nem értem. Komolyan nem értem. Itt van nálam egy molotov koktél. Mit tudnék még csinálni? Szétüssem kézzel. Az igen, én igazán kemény fiú vagyok. Egyből elkezdem kézzel ütni. Ja, és egyébként ebben a játékban volt az emlékeim szerint először, legalábbis amit én emlékszek, hogy az autónak ki lehetett lőni a kerekét. És valóban ugye működik is. Hoppá, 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 ez mi volt? Visszaütött. Visszaütött a kocsi. És tényleg hatásos is, tehát hogyha ki lövik a kerekedet, akkor nyilvánvalóan nem fogsz tudni úgy menni. Oké. Én most beültem a hátsó ülésre. Igazán jól nyomom. Várjunk csak... be tudok itt szállni? Sajnos nem. Akkor megpróbálok. Megpróbálok innen. Igen. Na jó, ez egy viszont egy igazán jó választás volt. És vissza is mehetünk. Hát ez a misszió ennyi volt, ez nem volt a legizgalmasabb egyébként. Reméljük az autó el is indul nagy nehezen, szuper. Hát nem volt a legizgalmasabb misszió. Az a jó a játékban egyébként, hogy egyre inkább... tehát egyre nehezebb lesz. Hát a végén már olyan küldetésekkel, hogy öröm lesz nézni, de tényleg... Mivel is tudom bekapcsolni ezt a kilométer stoppot? Megvan, jó. Jó felé megyek, remélem. Tehát, hogy egyre komolyabb küldetések lesznek, illetőleg egyre komolyabb és egyre nehezebb pályák. A személy szerint a legnehezebb küldetésnek én a versenyt tartom. Az a része is nagyon-nagyon nehéz, amikor a kocsit időre töretlenül, vagy nagyon minimális töréssel a versenyautót vissza kell vinned a helyére. Most picit leszpoilereztem, de tulajdonképpen ebben túlságosan nagy spoiler nincsen. De a még nehezebb az, amikor a versenyt meg kell nyerned. Azzal a... hát azt nem tudom, hogy hogyan fogom egyébként fölvenni, tehát valószínűleg tartom, hogy össze fogom azt vágni, mert egyszerűen azzal nem akarlak benneteket untatni. Hogy tűzolt autó. Nem is emlékeztem rá, hogy ilyen van benne. Mert az olyan szinten nehéz, hogy biztos, hogy nem fog elsőre, de nagyon gyakran másodikra, harmadikra se sikerülni valamiért. Nem tudom, egyszerűen valamiért így csinálták meg. Igazából annak is van egy taktikája, csak már nem emlékszek rá, hogy mi. És ugye ez nagy probléma. Lehet, hogy megnézek... lehet, hogy rákeresek a neten. Hát, ha van valami taktikája, de hát jól kell vezetni egyébként, ennyi. Milyen tűzolta autó? Nem is emlékeztem rá, hogy van benne tűzolta autó. Oh, arra sem emlékeztem, hogy belemegyek. Oké, nem vagyunk messze. Gyerünk. Oh, ez mire fölmegy? Hát igen. Igen, ennél a játéknál ez nem egy ilyen eszeveszett sebesség, de lesznek aztán később egészen komoly kis autók, amivel tényleg komolyabb sebességeket lehet csinálni. Vigyázz, haver, miért lefelé nézel, miért nem körbe? Egy dolgot fájlalok, hogy ennyire kihaltak az utcák. Nincs gyalogos. Akkoriban mondjuk ez igazából elment. Mármint értitek, tehát ugye akkor ott rengeteg memóriát evett azért ez a játék, meg komoly teljesítményt kívánt meg. Ezért is kicsit idegesít, hogy miért nem fut akadás és zökkenőmentesen. Elképzelésem sincsen. Se baj. Hoppá! Két kerékre álltam. És meg is érkeztünk a várhoz. Szerintem csak be kell állnom. Bocs. És le is parkolunk.
Ennyi. És hova mész? Ja, csak utánam. Aha. Oké. Tökéletes. Azt hiszem, hogy végigvittük ezt a missziót. So we're back, boss. Wonderful. Take a seat. It all went well? Sure, boss, he's a natural. Before they could say cannolis, they were wheelless. And before they could recover, we were gone. Morello is probably pretty pissed right now. Really? Azért elég kifejezéstelen tekintetekkel tudtak itt nézni. One tough customer. In that case, welcome to the family, Tommy. You've passed the first test. It's an honor, sir. And now we've got a new member. I like to take you to the befogadtak minket a családba. He ain't scared, and he's done real good. You didn't disappoint me, Tommy. Now, let's drink. Thanks. Na, gyerünk, ígyunk. Aha, és egy új kocsit kaptunk, ezt a kis boltész Ford Green-t. Nem nagy szám, de mondjuk egész kis fürge. Jól lehet vele kanyarodni.